Napok óta szakadatlan. Öldöklő édes napszurás kínosz kápráztat éjjel-nappal. Honnét a sok-sok látomás? A víz felől kifordul éppen, tündökletesen fiatal, lebeg a hirtelen sötétben, a part fele csak mosolya. Tüzet fog messze pár vitorla, merőleges, déli meleg zuhog a szétszórt kabinokra, s a részletek, a kicsiségek. Egy szál virág a puha szélben, akár egy néma csecsemő forgatná ámuló kezében a dallamok. Szobák során ugyanaz a locsogó dallam, mintha a mezitlábas tenger bolyongana falaikban, de legszebbek a szeretők, sörényük kisüt a homályba, szemérmük szép utolsó sátra, a szeretők s az alkonyat, a házsorok, ahogy kihúnynak, s a házak közt a homokon a roppant tömegű tarany. Ki eszelhet ki nála szomorúbbat? Hol volt, hol nem volt, élt egyszer egy magányos farkas. Magányosabb az angyaloknál. Elvetődött egyszer egy faluba, és beleszeretett az első házba, amit meglátott. Már a falát is megszerette, a kőművesek simogatását. De az ablak megállította. A szobában emberek ültek. Istenen kívül soha senki olyan szépnek nem látta őket, mint ez a tiszta szívű állat. Éjszaka aztán be is ment a házba, megállt a szoba közepén, és nem mozdult onnan soha többé. Nyitott szemmel állt egész éjszaka, s reggel is, mikor agyonverték. Aki bude ten spiatočný let, o ktorom hovoria len prirovnania? Také ako oltár, svetá noc, podanie ruky, návrat, objatie, prestretý stôl v tráve pod stromami, kde žiadny host nie je prvý ani posledný. Aké to potom bude? Aké to vôbec bude to padanie hore s vystretým krídlom, zrútenie sa do horiaceho ohniska spoločného hniezda? Neviem to. A predsa. Ak vôbec niečo viem, tak toto. Tú horúcu chodbu, ako strela rovný labyrint, v ktorom je čoraz hustejší a čoraz slobodnejší fakt, že letíme. Nincs több nincs, mint a bűnözők szeme. Az a bizonyos merev tekintet, mely szigorú akár a nap. És berajzolja komoran, és ugyanakkor fényesen a vágóhidak s a földi királyok színehagyott szomorú méltóságát. Ezek a szemek. Egyedül eme pillantások méltóak észrevenni a halált és a virágok átöltözködését. Egyedül ők tudják elkiáltani a világ minden bánatát. És egyedül ők tudják elhallgatni Isten titkát, szemközt a lincselő tömeggel. Én tiltott csillagon születtem. A partra űzve ballagok. Az égi semmi habja elkap. Játszik velem, és visszadob. Nem is tudom, miért vezeklek. Itt minden sziszenő talány. Ne fusson el ki lenn a parton, e süppet parton rám talál. S ne fétesem, ne fuss előlem. Inkább csitítsd a szenvedést. Csukott szemmel szoríts magadhoz, szoríts merészen.
mint a kést. Légy vakmerő, ítélj tiédnek, mint holtak lenn az éjszakát. Vállat segítse, gyenge vállam. Magam már nem bírom tovább. Én nem kívántam megszületni. A semmi szült és szoptatott. Szeress sötéten és kegyetlen, mint halottját az itt hagyott. A hallgatózó kert alól a fa az űrbe szimatol. A csend törékeny és üres. A rét határokat keres. Riadtan elszorul szíved, az út lapulva elsiet. A rózsatő is ideges mosollyal önmagába les. Távoli kétes tájakon készülődik a fájdalom. Kit fölvezetnek? Nem tudom. Kik fölvezetik? Nem tudom. Vágóhíd vagy vesztőhely? Nem tudom. Ki és kit öl? Emberöl állatot, vagy állat embert? Nem tudom. És a zuhanás? A félreérthetetlen? És a csönd utána? Nem tudom. És a hó? A téli hó? Talán száműzött tenger? Isten hallgatása? Vesztőhely télen? Semmit sem tudunk. Csak azt feledném. Azt a franciát. Kit hajnal fele a szállásunk előtt a hátsó udvar sűrűjében láttam lopódzani, hogy szinte földben nőtt. Körülkutatva éppen visszanézett. És hogy végre biztos rejteket talált, övé lehet a zsákmány egészen. Akármi lesz is, nem mozdul. Odább. És már ette is. Már falta is a répát, mit úgy lophatott a rongyai alatt. Nyers marha répát evett, de a torkán még alig ért le, jött is a falat. És undorral, és gyönyörrel a nyelvén az édes étel úgy találkozott, mint telhetetlen testi mámorunkban a boldogok és a boldogtalanok. Csak azt a testet, reszkető lapockát, a csupa bőr és csupa csont kezett, a tenyerét, mely úgy tapadt a szájára, és úgy adott, hogy maga is evett. Az egymás ellen keserülő szervek reménytelen és dühött szégyenét, amint a végső összetartozást is önmaguktól kell, hogy elvegyék. Az állatian makogó örömről a suta lábát, ahogy lemaradt, és semmisülten kuporgott a testnek vad gyönyöre és gyötrelme alatt a pillantását. Azt feledném egyszer, ha fuldokolva is, de falt tovább, és egyre még, és mindegy, már akármit csak enni, bármit, ezt-azt, önmagát. Minek folytassam? Őrök jöttek érte. A szomszéd fogoly táborból szökött meg, és én bolyongok, mint akkor is a kertben, az itthoni kert árnyai között. A jegyzetemben nézek és idézem. Csak azt feledném.
azt a franciát. És a fülemből, a szememből, a számból, a heves emlék forrón rám kiált, éhes vagyok! És egyszerűen érzem a halhatatlan éhséget, amit a nyomorult már réges-rég nem érez. Se földi táplálék nem csillapít. Belőlem él! És egyre éhesebben, és egyre kevesebb vagyok neki. Ki ellett volna bármi eleségen, most már a szívemet követeli. Én megtehetném, és mégsem teszem. Csak tervezem, csak épp, hogy fölvetem, játszom magammal, ennyi az egész. Síratni való inkább, mint merész. Bár néha félek, hát ha eltemet a torkomig felömlő élvezet. Mi most csak fölkérődzi förtelem, mi lesz, ha egyszer mégis megteszem. A házatok egy alvó éjszakán, mi lenne, hogyha rátok gyújtanám? Hogy pusztulj ott, és vesszenek veled, kiket szerettél, együtt vesszetek! Előbb örökre megnézném szobád, elüldögélnék benn egy délutánt, agyamba venném ágyad merre van, a képeket a fal mintáival, a lépcsőt, mely az ajtódig vezet, hogy tudja, mi lesz veled s ellened. A tűzvész honnan támad és hova szorít be majd a lázadó szoba, mert égni fogsz! Alant az udvaron a tátott szájjal síró fájdalom megnyílik, érted? Nyeldekrő torok. Hiába tépsz föl ajtót, ablakot. A túlsó járdán állok és falom. Gyapjat növeszt a füst a tűzfalon. Gyullad csomóba gyűl és fölfakad. Vérző gubanc a szűk tető alatt. Mi engem ölt? A forró gyötrelem. Most végig ömlik rajtad, mint a genny. Sötét leszel. Behorpat, némasebb. Akár az és az arcom odalent. Így kellene. De nem lesz semmi sem. A poklokban is meglazult hitem. Vigasztalást a játék sem szerez, az éjszakának legmélyebbje ez. Hogy átkozódtam? Vedd, minek veszed, nem érdekelsz. Nem is szerettelek. Aludj nyugodtan. Így áll és egyél. S ha értenéd is, átkaim, ne félj. Azt hiszem, hogy szeretlek. Leunt szemmel sírok azon, hogy élsz. De láthatod, az istenek, a por, meg az idő mégis oly súlyos buckákat emel közét közém, hogy olykor elfog a szeretett tériszonya és kicsinyes aggodalma. Ilyenkor ágyba bújva félek, mint a természet éjfél idején, hangtalanul és jelzés nélkül. Azután újra hiszem, hogy összetartozunk, hogy kezemet kezedbe tett. Egyedül vagyok. Mire megjössz, az egyetlen élő leszek. Csak tolpihék az üres ólban. Csak csillagok az ég helyett. A temetetlen árvaságban, mint téli szemét telepen, a hulladék közt kapirgálva, szemelgetem az életem. Az lesz a tökéletes béke. Még szívemet se hallani. Mindenfelől a némaságnak extatikus torlaszai.
a pőre örökké valóság. S a tiéd, egyedül tiéd, kezdettől fogva neked készült e nagyszerű egyszerűség. Mint tagolatlan kosárember, csak ül az idő szótalan. Nincs karja, lába már a vágynak, csupán ziháló törzse van. Mindenem veszve, mire megjössz, se házam nincs, se puha ágyam. Zavartalan heverhetünk majd a puszta elragadtatásban. Csak meg ne lopj, csak el ne pártolj, ha gyenge vagy, végem van akkor. Ágyban, párnák közt, utcazajban iszonyú lenne fölriadnom. Az ólak véres melegében ki mer olvasni? És ki mer a lemenő nap szálka mezejében az égdagály és a föld apája idején útra kelni? Akárhová. Ki mer csukott szemmel megállni ama mélyponton? Ott, ahol mindig akad egy utolsó legyintés, háztető, gyönyörű arc, vagy akár egyetlen kéz, fejbólintás, kézmozdulat. Ki tud nyugodt szívvel belesimulni az álomba, mely túlcsap a gyerekkor keservein, és a tengert marékvízként arcához emeli. Rossz voltam, s te azt mondtad, jó vagyok. Csúf, de te gyönyörűnek találtál. Végighallgattad mindig, amit mondtam. Halandóból így lettem halhatatlan. Mert elhagyatnak akkor mindenek. Külön kerül az egeké, és örökre a világ végi esett földeké, és megint külön a kutyaólak csöndje. A levegőben menekvő madárhad, és látni fogjuk a kelő napot, mint tébolyult pupilla néma, és mint figyelő vadállat oly nyugodt. De virrasztván a számkivettetésben, mert nem alhatom akkor éjszaka, hányódom én, mint ezer levelével, és szólok én, mint éjidőn a fa. Ismeritek az évek vonulását? Az évekét a gyűrött földeken? És értitek a mulandóság ráncát? Ismeritek törődött kész fejem? És tudjátok nevét az árvaságnak? És tudjátok, miféle fájdalom tapossa itt az örökös sötétet, hasadt patákon, hártyás lábakon, az éjszakát, a hideget, a gödröt, a rézsút forduló fegyenc fejet, ismeritek? A dermet vájukat, a mélyvilági kint ismeritek? Feljött a nap, vesszőnyi fák sötéten a haragos ég infravörösében. Így indulok, szemközt a pusztulással, egy ember lépked hangtalan, nincs semmije. Árnyéka van, meg botja van, meg rabruhája van. Ezért tanultam járni, ezekért a kései keserű léptekért. És majd este lesz, és rám kövül sarával az éjszaka, és én hunyt pillák alatt őrzöm tovább a vonulást, a lázas fácskákat és ágacskáikat, levelenként a forró kicsi erdőt. Valamikor a paradicsom állt itt, félálomban újuló fájdalom, hallani óriási fáit, haza akartam, hazajutni végül.
ahogy megjött ő is a Bibliában. Irtóztató árnyom az udvaron, törődött csönd, öregszülők a házban, s már jönnek is, már hívnak is szegények, már sírnak is, ölelnek botladozva. Visszafogad az ősi rend, kikönyöklök a szeles csillagokra. Csak most az egyszer szólhatnék veled, kit úgy szerettem. Év az évre, de nem lankadtam mondani, mit kisgyerek sír deszkarésbe, s már-már elfúló reményt, hogy megjövök és megtalállak. Torkomban lüktet közeled, riadt vagyok, mint egy vadállat. Szavaidat, az emberi beszédet én nem beszélem. Élnek madarak, kik szívszakadva menekülnek mostan az ég alatt, a tüzes ég alatt. Izzó mezőbe tűzdelt árva lécek, s mozdulatlan égő ketrecek. Nem értem én az emberi beszédet, és nem beszélem a te nyelvedet. Hazátlanabb az én szavam, a szónál. Nincs is szavam. Iszonyú terhe omlik alá a levegőn, hangokat ad egy torony teste. Sehol se vagy. Mi üres a világ, egy kerti szék, egy kintfelett nyugágy, éles kövek közt árnyékom csörömpöl. Fáradt vagyok. Kimeredek a földből. Látja Isten, hogy állok a napon. Látja árnyam kövön és kerítésen. Lélegzet nélkül látja állani árnyékomat a levegőtlen présben. Akkorra én már, mint a kő vagyok. Halott redő, ezer rovát karajza. Egy jó tenyérnyi törmelék akkorra már a teremtmények arca. És könny helyett az arcokon ráncok. Csorog alá, csorog az üres ára. Mert minden látszat ellenére, és minden önzőségünk és rohadtságunk ellenére menthetetlenül egyek vagyunk.